Péter Márta képviselő asszony, az LMP képviselője következik. Tessék! Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim! Világosan látszik, hogy kormánypárti képviselőknek ez nem tetszik, de ettől függetlenül minket sokkal inkább az érdekel, hogy a magyar embereknek mi tetszik. Márpedig ez a költségvetés egészen biztosan nem. Tehát innentől kezdve a jövő év folyamán, miután megalakul az új nemzeti egységkormány, akkor az új parlamenti többségnek ténylegesen egy új költségvetést kell majd elfogadni a magyar emberek érdekében, és annak érdekében, hogy az a káosz, ami kialakult az önök regnálása miatt itt a járványhelyzet elégtelen kezelésében azon lehessen javítani, hiszen magyar emberek százezrei maradtak munkanélkül, vállalkozások tízezrei részben csődbe mentek, vannak, akik borzasztó nehéz helyzetbe kerültek, mindenképpen segíteni kell nekik, és hát önök az önkormányzatokat is mondhatni kivéreztették. Amikor azt mondom, hogy új költségvetésre van szükség, akkor majd természetesen az új nemzeti egységkormány el fogja dönteni, hogy ennek a költségvetésnek a nagyon-nagyon jelentős módosításáról beszélünk majd, vagy pedig egy teljesen új költségvetés elfogadásáról, de azt gondolom, ez már az új többségnek lesz a kompetenciája. Ez a 2022-es költségvetés, amit önök idehoztak, ez lényegében a bebetonozás és a lebetonozás költségvetése. Tehát kizárólag az látszik, hogy önök a 2022-es bukásra készülve még megpróbálják az utolsó pillanatban a létező felszabadítható forrásokat is kilapátolni, olyan helyzeteket teremteni, amivel majd ezek fölött önök gazdálkodhatnak. Most mondom, ez nem fog sikerülni, tehát ezt egy tolvonással fogjuk majd megoldani. Ettől függetlenül önök csak és kizárólag a hatalom megtartásán bíbelődnek ebben a költségvetésben. Megint azt látjuk, hogy még ebben az utolsó egy évben, ami hátra van az önök kormányzásából, próbálják a neres cégeket etetni valahogy. Ezért mondjuk, hogy ez a lebetonozás költségvetése, csupa ilyen beruházást láthatunk, illetve olyan egyébként több ezer milliárdos beruházási és fejlesztési szándékokat, amiből teljesen világos, most már azt gondolom, hogy talán még önök se gondolják komolyan, hogy lenne bármi, gondolok itt Budapest-Belgrád vasútvonal, Paks 2, ugye sorolhatnánk hosszasan, hanem egyszerűen a pénzt akarják ezekből kiszedni a tervezésre, arra, hogy kiásnak egy gödröt, betemetik, megint kiesek, megint betemetik, ezzel nagyon szépen megtömni a NER-hez közeli cégeket. Illetve itt szeretném felhívni a figyelmet a vagyonkezelő alapítványok ügyére, hiszen hogyha a közpénz kilapátolásáról és a privatizációjáról beszélünk, akkor ez az egyik eklatáns példa. Önök ezekkel a törvénymódosításokkal lényegében fideszes magánalapítványokba szervezik ki a magyar emberek pénzét, a közpénzt, lényegében kiforgatják az emberek zsebeit. Csak a legutóbbi ilyen módosítással 1750 darab állami tulajdonú ingatlant adnak teljesen ingyenesen fideszes magáni alapítvány kezébe, amelynek nem kötik meg a kezét, nincsenek összeférhetetlenségi szabályok, tehát lényegében az összes fideszes önkormányzati képviselő, polgármester, országgyűlési képviselő, államtitkár, kormánytag beültethető egyébként ezekbe az alapítványokba. Ők rendelkeznek ezek fölött az ingatlanok felett, források fölött, részvények felett. Nem tudom, hogy a tehetség gondozásnak mióta feltétele, hogy Richter részvényt és MOL részvényt kapjon például egy alapítvány. Ezeket önök mind kiszervezik. Szeretném itt is hangsúlyozni önöknek, hogy nagyon pontos leltár készül arról, hogy most milyen vagyont adnak át ezeknek az alapítványoknak, és szólok, hogy nagyon vigyázzanak erre a vagyonra, mert mindent vissza fogunk venni a magyar emberek számára, ez a vagyon ismét a magyar emberek kezébe fog kerülni, és mindenkit, aki részt vett a közpénz privatizációjában, és bűncselekmény törvénytelenséget követett el, mindenkit felelősségre fogunk vonni. Eközben megtörténik most az is Magyarországon, hogy ahelyett, hogy valóban segítenének az embereknek például lakhatáshoz jutni, ugye itt a válsághelyzet is tovább súlyosbította az ezzel kapcsolatban kialakult társadalmi helyzetet, ahelyett megint sikerül egy olyan intézkedést hozzanak, amivel lényegében a lakásmaffiának adnak megint csak teret Magyarországon. Továbbá azért sem megoldás ez, hogy ilyen formán eladják a bérlakásokat, mert nem oldja meg azoknak a tömegeknek a helyzetét ez az intézkedés, akik a mai napig, annak ellenére, hogy keményen dolgozó emberek, van munkahelyük, nem jutnak önkormányzati bérlakáshoz.
és nem oldja meg azoknak a helyzetét, akiknek szintén annak ellenére, hogy munkájuk van, nem megoldott a lakhatása, és nem tudnak megfelelő piaci albérlethez sem jutni. Hiszen a piaci albérleti árakat is lehetne szabályozni, ebbe az állam egyébként beavatkozhatna úgy, hogy megfelelően védi a bérlőt is, és megfelelő védelmet ad természetesen a lakás tulajdonosainak is. Meg lehetne oldani, hogy lejjebb szorítva az árakat, sok ember hozzájuthasson ilyen lakásokhoz, bérelhesse ezeket a lakásokat, így természetesen az önkormányzati bérlakások is sokkal inkább rendelkezésre állhatnának még több ember számára, akik egyébként keményen dolgoznak. Tehát megint nem azt sikerül megoldani, amiről önök beszélnek. Rengeteg pénzt vontak el az elmúlt években az önkormányzatoktól. Ez egy nagyon veszélyes dolog, hiszen nagyon sok közszolgáltatás is ezáltal veszélybe került ezeknek az ellátása. Itt akár gondolok csak az egészséges ivóvíz ellátásra is hosszasan sorolhatnánk. És emellett nagyon sok mindent éreznek is ebből az emberek, tehát nem csak a hosszú távú hatásokat, hogy mondjuk tényleg a vízvezeték hálózat már olyan szinten leromlik, egyébként ez már nem csak hosszú távon létezik, hanem most is sajnos lehet érzékelni, hanem napi dolgokban lehet érezni, hogy rengeteg pénzt elvontak. Így például, akiknek gyermekük van, és bölcsödébe, óvodába vinnék, nagyon sok helyen egyébként nem megfelelő ezeknek a bölcsödéknek vagy óvodáknak az állapota, nagyon sürgős felújítás. Lenne szükség. Rengeteg pénzt elvontak az önkormányzatoktól, sok helyen nincsen erre lehetőség. Mi számos módosító javaslatot benyújtottunk az idei évi költségvetéshez, ezúton is kérem önöket, hogyha tényleg fontosak önöknek a magyar emberek, akkor támogassák ezeket a módosító javaslatokat, és ezekből van olyan, amely kifejezetten például a bölcsödéknek, óvodáknak a felújításáról szól, ehhez biztosítana kormányzati forrást majd, és ezekből szeretnék olyan módosítókat kiemelni emellett, amely a 8. 9. kerületi emberek, a józsefvárosiak, ferencvárosiak életében nagyon fontosak. Tehát amennyiben önöknek fontosak ezek az emberek, akkor azt kérjük, hogy támogassák ezeket a javaslatokat. Így, ahogy említettem, rendkívül fontos a bérlakásokhoz való hozzáférés. Rengeteg ember keményen dolgozik úgy, hogy semmilyen lakhatása érdemben nem megoldott. Mindenképpen segíteni kell nekik, ők tudják fizetni egyébként az albérleti díjat és a bérleti díjat, mielőtt egyébként önök közül bárki ezt hozná föl, mert általában ezzel szoktak érvelni. Viszont nagyon sok olyan lakás van, több száz egyébként Józsefvárosban, amelyek történelmileg, tehát nem csak az elmúlt években, hanem korábbról datálhatóan is, sajnos fokozatosan egyre rosszabb és rosszabb műszaki állapotba kerültek, és mára már egyébként ott tartunk, hogy kizárólag kormányzati forrással, illetve az elvett forrásoknak a visszapótolásával lehetne ezeket megfelelő állapotba hozni. Ez hatalmas segítség lenne az ott élő és keményen dolgozó embereknek. Bölcsöde és óvoda, fejlesztések, felújítások, ezeket az előbb említettem. 8. kerületi Horváth Mihály tér fejlesztése és felújítása. Egy olyan térről beszélünk, amely rendkívül frekventált, a körúthoz egyik legközelebb eső tér, óriási forgalommal, elengedhetetlen most már, hogy a kormányzat segítséget nyújtson abba, hogy ez felújításra kerüljön mi hamarabb. A 2. számú szülészeti és nőgyógyászati klinika előtti parkolónak a fejlesztése, amely megint csak régóta húzódik, és sajnos erre nem kerülhetett sor a források elvonása miatt. Ugyanígy rendkívül fontos a közbiztonságnak a további fejlesztése, hiszen ebben mutatkozik javulás, viszont természetesen még a továbbiakban is szükség van fejlesztésekre ezzel kapcsolatban. Ehhez szintén kormányzati források is szükségesek. A Ferencvárosban a József Attila lakótelep közösségi házának, a Dési Huber művelődési háznak a felújítása is nagyon fontos lenne. Azt a 400 milliós keretet, ami erre rendelkezésre állt, azt lényegében visszavonta a kormányzat a koronavírus járványra hivatkozva, és itt szeretném hangsúlyozni, hogy ugyanígy a koronavírus járvány ideje alatt önök 1000 milliárdokat szerveznek ki fideszes magánalapítványokba. Tehát arra nincsen pénz, hogy a művelődési ház felújításra kerüljön, de arra van pénz, hogy egyébként 1000 milliárdokat odaadjanak ezeknek a fideszes köröknek, és megpróbálják bebiztosítani, hogy majd 2022 után a pártaparátust, meg a politikusaikat, meg az alkalmazottaikat tudják fizetni.
ugyanígy nagyon fontos lenne a káptalanfüredi gyermek üdülő számára biztosított állami támogatásnak a visszapótlása. Fontos lenne házi orvosi rendelőknek a felújítása, és azt gondolom, hogy itt a járvány helyzetben, amikor tényleg most már az ország több mint egy éve éli át sajnos ezt a helyzetet, akkor azt magyaráznom kellene, hogy miért rendkívül fontos a házi orvosoknak a támogatása, az ő munkájuk segítése, és ezeknek a rendelőknek a megfelelő karbantartása és felújítása. Tehát erre is mi 300 millió forintot biztosítanánk kormányzati forrásból. Emellett fontos kiemelni Józsefváros kapcsán a rendőri állománynak is a feltöltetlenségét. Egyébként azt mondom, nem csak Józsefváros kapcsán, az egész országra sajnos igaz, borzasztó, nehéz a helyzet a rendőrségnél. Elképesztő mennyiségű túlórát teljesít az állomány és túlszolgálatot, hiszen nem megfelelően feltöltött az állomány. Erre is alapvetően politikai akarat kellene, meg mondjuk pénzt kellene biztosítani és megfelelő életpályát, de erre is szükséges forrásokat biztosítani, hogy az állomány feltöltésre kerülhessen. A lakótelepek szolgáltatás fejlesztése kapcsán pedig ugyanúgy a Százados úti lakótelep, mint Szigony utca, Nap utca felújítása, és egyébként a tisztviselő telep fejlesztése is rendkívül fontos, erre is a mi módosító javaslatunk 400 millió forint forrást biztosítana a központi költségvetésből. Csak így a 32-esek terének az átalakítására, és a kerületi zöld területeknek a növelésére, és itt egyébként szeretném említeni a társasház felújításokat is, hiszen ezt is megint csak egy komplex szemlélettel szükséges megvalósítani, és rendkívül jó és innovatív megoldások vannak most már arra, hogy akár tényleg a társasházak udvarait is felhasználva, hogyan lehet a belvárosokat még inkább zöldíteni, a levegő minőségét még inkább javítani. És itt is szeretnék visszakanyarodni arra, hogy ez nem csak általánosságban fontos, hanem a koronavírus járvány is megmutatta, erre voltak komoly kutatások, hogy sokkal inkább kitettek azok az emberek a vírusoknak, a vírusfertőzéseknek, akik eleve egy szennyezettebb környezetben élnek, és nagyobb légszennyezettségben. Tehát ilyen szempontból is fontos Budapest levegőjének, de én most itt konkrétan Józsefvárosról és Ferencvárosról beszélek, a további zöldítés, és természetesen ezzel együtt a társasházaknak a felújítása. Hiszen tudható, hogy Józsefvárosban sajnos nagyon-nagyon sok társasház szorul a mai napig felújításra. Viszont önök bizonyára tudják, akik jártak arra, hogy elképesztően csodálatos épületek találhatóak ott. Azt gondolom, hogy elsődlegesen az ott élő emberek megérdemlik azt, hogy ne omladozó társasházakban lakjanak, hanem szépen felújított környezetben. A másik dolog pedig az, hogy olyan gyönyörű épületekről beszélünk, amit azt gondolom, hogy másoknak is érdemes megmutatni, és hogy mások is gyönyörködhessenek ezekbe az épületekbe, emiatt is, természetesen ez a sokadik szempont most, de emiatt is nagyon fontos ezeknek a társasházaknak a felújítása. Arról már nem is beszélve, hogy a közmű is, a gépészet is borzasztó rossz állapotban van sok társasházban, és mindig, egy adott helyzetben egy csőtörésnek, vagy bármilyen más problémának, egy fűtés problémának a kezelése mindig sokkal többe kerül, mint hogyha megfelelően felújításra kerül egy társasház, és ezt követően akár évtizedekig megfelelően tud működni. Nagyon fontos a helyi vállalkozásoknak a segítése, az élénkítése. Azt gondolom, hogy ez helyben is. Nyilvánvalóan a helyi önkormányzatok mindent megtesznek ennek érdekében, de a mostani helyzetben amellett, hogy önök rengeteg forrást elvontak tőlük, még plusz forrásokra lenne ahhoz szükség, hogy a vállalkozásokon segíteni lehessen, hiszen itt a vírushelyzet miatt is pluszban nagyon sok vállalkozás bajba került. Biztonságos körzetek kialakítására van szükség, ami azt gondolom tényleg szintén egész Magyarországon nagyon fontos, tehát megfelelően működtetett közbiztonság kell, és ezt nem lehet csak az önkormányzatokra hagyni. Borzasztó fontos szerepük van ebben, borzasztó fontos. Meg is tesznek azt gondolom, hogy nagyon sok mindent ennek a biztosításáért, de igenis a kormánynak segítenie kell. Nagyon sok mindent lehetne még sorolni. Mi benyújtottuk konkrétan ezeket a módosítójavaslatokat. Várjuk, hogy támogassák ezeket a módosítójavaslatokat, és őszintén szólva, azontól, hogy újra kellene gondolni ezt az egész költségvetést, az világosan látszik, hogy önöket mi arról lebeszélni nem tudjuk, hogy
kilapátolják a közpénzt, és megpróbáljanak a 2022-es bukásuk utára felkészülni. Látszik, hogy elképesztő a riadalom, világosan látszik, hogy Orbán Viktornak a 2002-es vereség ezek szerint nagyon és nagyon beégett. Viszont amellett, hogy önök ezen most nem fognak módosítani, én ebben biztos vagyok, mi majd fogunk, ne aggódjanak emiatt. Azt viszont gondolják újra, hogy rengeteg vállalkozás, kis, mikro, közepes vállalkozás van nehéz helyzetben Magyarországon. Az világosan látszik, hogy Mészáros Lőrinc és a többiek már rég megkapták a kormányzati támogatásokat a vírus helyzetben, ugye több 10 milliárd forintot, ellentétben a kis vállalkozásokkal és a magyar emberekkel. Az világosan látszik, hogy a multik megkaptak mindenféle kedvezményt, hogy nehogy problémájuk legyen itt a válsághelyzetben. Viszont nagyon-nagyon sok magyar ember került borzasztó nehéz helyzetbe, nagyon sok család került nehéz helyzetbe, nagyon sokan otthon voltak a gyermekekkel, amikor az online oktatás folyt. Elképesztő erőfeszítés volt ez a családoktól. Sokan esetleg emiatt is elvesztették a munkahelyüket. Kérem, hogy még mielőtt elfogadnák a költségvetést, mindig lehet módosítani, hogy ezt gondolják újra, és segítsenek ezeken az embereken, segítsenek a magyar mikro, kis és közepes vállalkozásokon, hiszen a magyar gazdaság akkor lehet stabilabb, és akkor lehet válságállóbb, és ez sajnos az elmúlt év megmutatta, hogyha nem kizárólag a multicégek, és persze a NER lovagok pénzelése az első, hanem a magyar mikro, kis és közepes vállalkozások. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezt még önök átgondolhatják, én erre kérem önöket. Ha ez a költségvetés ilyen formában marad, egészen biztosan mi nem fogjuk elfogadni, abban viszont biztosak lehetnek, hogy 2022-ben miután megalakult az új parlamenti többség, és megalakult az új nemzeti egységkormány, akkor ezen a költségvetésen úgy fogunk változtatni, és olyan új költségvetése lesz Magyarországnak, ami az emberek költségvetése lesz. Köszönöm.